Szeretettel köszöntöm a következő előadót, Felső Barnabást, akinek az előadás címe olyan hosszú, hogy fel kell olvasnom. Miért nem értik a magyar vidéki emberek természetgazdálkodási filozófiáját az EU-ban? Felső Barnabás Andrásfalvi Bertalan nyomdokain próbálja a gazdálkodását élni, és hát szeretettel átadom neki a mikrofont. Köszönöm. Tisztelt honfitársaim! Hogy kezdjem? Meg fogom sérteni magukat. Ugye Berci bácsit helyettesítem, és nagy megtiszteltetés nekem, mert ha ő nincs, és nem olvasom el az ő írásait, akkor még sötétben tapogatózok számtalan vonatkozásba. Ő számomra a felismerést hozta meg életem során. Ez azért fontos, mert nagy tudású emberek sokaságával vagyunk körbevéve mindenütt, csak egy a baj, hogy náluk a felismerés hiányzik. Ezt ki fogom fejteni, hogy miért fontos és nélkülözhetetlen a magyar világunkban és a magyar szellemiségben. Ugye, hogy miért nem értenek minket Európában? Ebben a Kárpát-medencében sem értjük egymást, körülbelül ugyanolyan arányban, mert ezt is ki fogom fejteni. Amikor Árpád idején a nyugatiak küldték a kémeket, és nézzétek már meg, mit csinálnak ezek a magyarok, visszamenve azt mondták, és óriási állatállományaikkal a nagy folyók mellékére húzódnak ősz végén, és tavaszig halászgatnak. Nos, én nem hivatásosan, de egész életemben halásztam. Eszközökkel. Hát egyet tudok, hogy télen a legnehezebb halászni, meg nyáron. Ősszel és tavasszal lehet halat fogni könnyen. Meg lehet fogni a halat nyáron is, meg télen is, csak nagyon nehéz. Tudják, miért mentek őseink a nagy folyók mellékére? De annyira nem értették, hogy mi mit csinálunk, mert az agyuk annyira másképp jár. Hogy miért, az egy másik kérdés. Ők azt hitték, hogy mi halászgatunk. Képzeljék el azt, hogy az ártéri folyóvölgyekben, az ártér, illetve a folyó által használt elöntésekben ember magasságú dzsindzsa és táplálék van. Ezt nem kellett lekaszálni, ezt nem kellett bekészletezni, bogiázni, stb. Lábon a jószágot tavaszig kitartotta. Kérem szépen, biztosan emlékeznek rá, tavaly micsoda aszály volt. Most is van, de legalább az első kaszálások azok jók voltak. De tavaly nem volt az se jó. Tavaly nem volt takarmány, szálas takarmány. Sok állatot le kellett vágni. Tudták azt, Berci bácsin következtében tudom azt, hogy a fűtakarmány a magyar legeltetés kapcsán, illetve állattartás kapcsán a szálas takarmány csak fele. A másik fele pedig nem szemes takarmány, hanem lombtakarmány. Tudják, hogy mit csináltak őseink még annak idején, még Mária Terézia, a nemzetek boszorkánykonyhájának főzőmestere, fogta és megszüntette az erdei legeltetést a magyar gazdák számára. Régen az uradalmi erdőkben szabadon legeltethette a jobbágyság az állatait. Ma ha nekem van egy erdőm, mert az erdőbe egyébként sokkal tovább zöld a fű, sokkal nehezebben szárad ki. Ha én behajtom a jószágaimat a saját erdőmbe, megbüntetnek.
pedig semmi kárt nem csinál. Na nem a kecskére gondolok, de a ló, a marha, a birka kitűnő táplálékot talál. Mentek őseink végig, amikor jött a szárazság, és 2 méteres hosszú nyeri baltákkal nyesték le a zöldelő fáknak az alsó ágait. Ezen aztán híztak is az állatok, nemhogy fogytak. De egyben, amit lerágott, meg volt a téli tüzelő. Na jó, 10-15 éven még a karvastagságú tüzelő Kárpát-medencében nem volt érték. Egyre szépen haladunk a vastagságban a vékony felé, és ma már érték a karvastagságú fa is. Na most egyből megvolt a nevelővágás is a fán, ma ezt télen csináljuk, nincsen haszna, se hozadéka, gyakorlatilag a jószágállományunk nem tudjuk nyáron takarmányozni. Na most ez azért fontos, mert itt rekedt ez a törvény, nem tudom hány éve, és miért nem szüntetjük meg? Mert gúzsba köt bennünket 1000 szálon, és még egy csomó törvény van, ami a Habsburgok hoztak, és itt rekedt. Leopold von Kolonich, esztergomi érsek az 1690-es évek és 700-as évek elején azt tanácsolta a császárnak, hogy a magyarokat katolikussá, németté és koldussá kell tenni. Most ez azért fontos, mert ennek szellemében születtek ezek a törvények. Kérem szépen, ezért van nekem a labancokkal problémám. Mert a Habsburgok nem is titkolták, hogy mi a céljuk. Na most, aki azzal képzeli el a jövőjét, nem a törökkel, hanem egy olyan néppel, aki erre tette fel az életét, hogy minket eltakarítson, nem tudok egyet érteni. Jó, persze voltak, akik azt mondták, mi lenne, ha a törökkel nyerünk, akkor most itten naposszat kántálnánk. Kérem szépen, egy törököt se látok az országba, de németet annál inkább. Nem igaz ez, hogy nem lett volna jobb. De hát ez egy másik kérdés. Térjünk vissza arra, hogy miért nem értenek bennünket. Tehát a magyar embernek annyira másképp jár az agya. És akkor itt jön az a kérdés, hogy ki a magyar? Mert Bródi János azt mondta, az a magyar, aki annak érzi magát. Akkor én visszakérdezek, ki a becsületes ember, aki annak érzi magát? Ennyi? És ez elég már? Magyarnak lenni, az nem csak hoz, hogy egy vágyálom. Ugyanis az egy küldetés, és ennek általában rengeteg árnyékos oldala van, mert a magyarság az sajnos, hogy egy hasonlatot mondjak, eldobja valaki a szemetet az utcán. Mondom egy németnek, vegye már föl. Azt mondja, nem én dobtam el. Igaza van? Igaza van. Akkor neki nem kell felvenni. Mondom egy rácnak, nem én dobtam el. Igaza van? Igaza van. Mondom egy magyarnak, az is azt mondja, hogy nem én dobtam el. De a magyar föl fogja venni. Hiába mondják azt, hogy mi egy cigány nemzet vagyunk. Nem. És ezt képletesen mondtam. Ma, amikor védjük a kereszténységet Európában, el kell gondolkodni. Én itt döbbentem rá arra, hogy a nyugati féltekén ezek nem keresztények. Meg soha nem is voltak. És István idején ez nem így zajlódhatott, mert nem életszerű. Mert akkor most is keresztények lennének. Kérem szépen, mi kereszténységünket, mert ezt Árpád-kori sírokból rakásszám jönnek elő a belülről megkopott kőkeresztek, csak ebben nincsenek kiállítva. Nos, a mi kereszténységünket minden valószínűség szerint le kellett butítani az övékére, hogy elfogadjanak minket. Ugyanis nekem nem európai érték, hogy 2 homoszexuális összeházasodhat. Nekem ez nem érték. Na nekik érték. Ugyanis
milyen a nyugat-európai kereszténység. Ha megnézzük, a médiumok vonatkozásában gyakran hallani, kérem szépen, a nyugat féltekén levő papoknak jó része pedofil. És ezt nem is szégyellik, nem is titkolják, védik még őket, sőt bevállalják. Milyen a magyar kereszténység? Böjte Csaba atya, ha nekik ilyen lenne, már életében szent lenne, de nekik ilyen soha nem lesz. Persze, hogy ki vannak ránk akadva, hogy mi jóba vagyunk a Jóistennel, hogy mi kommunikálunk vele, hogy a gazdálkodásunkban összedolgozunk, és segít nekünk, ha engedjük. Erre az egyik legjobb példa az ártéri gazdálkodás. Én azt hiszem, az országban kevesen vannak, aki ezt a műfajt műveli. Gyakorlatban, igaz, egy néhány dolgot underground. De csinálom, és élem, és rájövök egy csomó dologra, mert én is ugyanazzal a gonddal küzdködök, amivel 500 éve egy ártéri ember, és ugyanarra a gondolatra fogok kikötni. És ennek kapcsán merem azt mondani, hogy az ártéri ember, ahogy gazdálkodott, és ahogy élt, ahogy teremtette Isten teremtését, folytatta. Ugyanis ha látta, hogy valami a folyó eláradása valaminek kedvez, akkor ő ásott fokokat. Szétterítette még jobban a vizet. Még jobb körülményt csinált, és ahol 1 hektár adott 10 egységnyi termést, az ember jelenlétében adott 50-et. Oly mértékben gazdagította a környezetét, és Isten teremtését folytatta, hogy nincsen rá példa a világon talán, ahol ilyen módon képes volt az ember a Jóistennel együtt dolgozni. Nem épített gátakat. Hát miért építsen? A magyar ember nem akarta legyőzni a természetet, a nyugati. Hát fölsőbbrendűsége van még egymással szembe is. Hát nem, hogy a természettel. Természetet azt persze úgy gondolta, hogy ugye arra való, hogy legyőzze. Hát én a gyerekeimet sem tanítom olyan játékokra, ahol egyiknek a másikat le kell győzni. Hát ez egy ostoba játék, ahol az egyiknek az az öröme, hogy a másik szenved, vagy bús. Hát milyen öröm az? Hát csak az örül ilyennek, akinek valami nem oké a megfelelő helyen. A játék a lényeg. És az a lényeg, hogy közben egy értéket teremtsünk, vagy hagyományt. Na most itten, ugye elindultam az, hogy ki a magyar? Elég az, hogy én annak érzem magam. Hát ez az én értelmezésemben, hogy is mondjam, ez olyan, hogy amíg egy nagyvárosban él egy ilyen típusú magyar ember, addig nincs gond. De amikor az ilyen típusú ember, aki az anyatejjel nem szívta magába a magyar ősiséget és szellemiséget 6-8-10 éves koráig, az kimegy és elkezd gazdálkodni, és csak kárt csinál, és a földet megerőszakolja és tönkreteszi. És az a föld nem hoz áldást neki. Mert tehát nincs meg az a tudása, és itt nagyon fontos az, ugye számos hagyományőrzőt ismerünk, aki óriási díjakat kap, de se az anyja, se az apja, se a nagyanyja tudását nem becsüli semmire. Szóval a hagyományőrzés az ott kezdődik, hogy megbecsüljük azt a tudást, amit fölhalmoztak elődeink, és utána majd jönnek a külsőségek. Ugyanis, ugye visszatérve arra, hogy ki a magyar. Kérem szépen. Az az ember, aki egyetemen tanulja a magyarságot, vagy annak érzi magát, de Angliából idejött 100 éve, na most ő neki a felismerések soha nem fognak megjönni. Ez a probléma. És ez nem gond egészen addig, még nem akar a magyarság profétája lenni. Mert egy nagyvárosban nagyon hasznos tagja tud lenni a társadalomnak.
de ne akarjon ennél mélyebbre menni. Mert vizeink nézzük meg, üresek a haltól, mert nyugati módszerekkel gazdálkodunk, haltelepítéseket csinálunk, meg mindenféle bugrisságokat. Egyszerűen a fejem fogom, hogy és van itt egy fekete színű, borzalmas madár, amit kormoránnak hívnak, és szabadon engedjük, hogy tönkretegyen, lerabolja a legjobb vizeinket. És nem szabad hozzányúlni, mert egy szentehén, mint Indiában egy szentehén. Éhen halnak, de nem eszik meg. És mindent tönkretesz körülöttünk. Az egész ökoszisztémát fejreállítja. A Berci bácsival beszélgettünk arról, hogy miért nem volt régen ennyi kormorán. Tudják, hogy miért nem? A húsa ehetetlen, ragadozó nem eszi. Nincs gyakorlatilag természetes ellensége. Kérem szépen, egyetlen módon tartható kordába ez az invázív madárfaj. A régi ártéri ember, ugye tavasszal a gyerekek, 10-14 éves gyerekekig kihajtották a rétre, a mocsárra és az ártérre, és a madár tojásokat gyűjtötték, kosárszám, de 100 000 szám. És mit csináltak? Tartósították egy évig. Szoktam kérdezni, hogy lehet ma egy évig eltartósítani a tojást? Mondják, hogy mésszel, meg mindenféle. Nem, kérem szépen. Tésztába gyúrták, és száraz tésztába simán el lehet tartani egy évig. Nos, ették a kormorán tojást is. Hát a legkönnyebb ugye az volt, hogy a kolóniában lévő fészkeket kiszedték. Miért nem pusztult ki? Tudják, mi volt a mérleg nyelve? Volt mindig olyan veszélyes ág, ahova nem volt érdemes kimenni. És ez állította be ennél a madárnál az egyensúlyt. Ma nem lehet hozzányúlni, és az, hogy nincsenek ugye a régi nyugati utazók legendákat meséltek a magyar halbőségről. Én szoktam a nyugatról jött tudósoknak mondani, hogy uraim, önöknek ugyanilyen adottságú folyójaik voltak, miért nem volt abban legendákat érintő halmennyiség? Netán mi magasabb szinten álltunk a természet erőinek kiaknázásában, mint önök. És akkor nagy hallgatások vannak, ugyanis ők elektromos turbinát hajtottak egy folyóval, és stop. Mi biológiai turbinák sokaságát, ami azt jelenti, halat, legeltetést, állatokat, gyümölcskertészet, sás, erdő, méhészkedés, nád, gyék, nem lehet felsorolni, ami szinte mindenből hasznot húztak. Nem ismerték azt a fogalmat, amit ma ugye milliárdokat költenek, 17 vagy 18 milliárdot költenek parlagfű írtásra. Nos, amikor valamit az írtással akarunk megoldani, azaz a pusztítással, ugye a gyerekeknek ezt tanítjuk, hogy bottal ütik ezt a növényt, így csapkodják. Ugye láttam, én is vezettem ilyen táborokat. Aztán jön a szomszéddal gondom van, azt is a bottal. Vagy valaki utamba állt az úton, és nem tudok kiállni tőle, azt is a bottal. És akkor ezt beleneveljük a gyerekeinkbe. Kérem szépen, parlagfüvet, egyrészt az, hadd mondjam el, hogy a parlagfű, én amikor kaszálom az állataimnak a parlagfüvet, ahogy a legdúsabb por, hogy száll föl, szívom magamba, mert jól esik. És nem igaz, hogy ez ártalmas. Csak amióta káliumot raknak a sónkba, 8 éve a család nem eszik bolti sót, a gyerekeim nem ismerik az orvost. Az immunrendszerük jó, pedig eszik a kutyaszartól a csirkeszarig, mindent megesznek. Na szóval, tehát visszatérve arra, hogy ugye őseink hogy gazdálkodtak. Képzeljék el, hogy ma egy szántóvető ember mennyi pénzt költ arra, hogy lepermetezze a kukoricát, amikor ilyen-olyan kártevő, meg mindenféle gomba, meg egyéb. Hihetetlen pénzeket költ arra, hogy a termést valahogy létre tudja hozni. Kérem szépen, lemérgezi a termést, saját magát, az unokáját, a földet, mindent lemérgez.
és a gazdálkodását Molnár Géza mondás alapján azzal kezdi, hogy azért az egyetlen növényért mindent elpusztít. Gyakorlatilag vagy gyomírtó, vagy tárcsázás, de az az egy miatt mindent pusztít. Tehát pusztítással kezdi a gazdálkodását. Ez már helyből kudarc. Nos, őseink mit csináltak? Az ártéren ugyanúgy a károsítók elszaporodtak és hemzsegtek minden tavasszal. Fokokat ástak, ráengedték a halak sokaságát, és azon a rengeteg károsítón halhúst termeltek. Halhúst, ami ma kárt okoz a nyugatinak meg a magyar parasztnak, abból az őseink hasznot húztak. És mindenből hasznot húztak, minden, ami létezett, ha esett az eső, ha fújt a szél, mindenből hasznot húztak. Ha apadt, ha áradt. És hogy itt, amit akartam mondani, ugye miért fontos az, és félre ne értse senki, ha egy angol ide születik, de mondjuk az apja angol, anyja magyar, és az anyja és az anyjának a szüleinek a tanításait hallgatja 10 évig, abból nagy valószínűséggel még jó magyar ember lehet. Nagyon jó. Mert nem szakad meg a tudás. De nézzük meg, ha valaki magyarnak érzi magát, és most nagyon durvát fogok mondani, van egy nagyszerű néprajztudósunk a múlt századból még, vagy előzőből, Hermann Otto. Kérem szépen, Hermann Otto, és Solymos Ede hívta fel a figyelmemet erre. Hermann Otto ugye nem volt magyar, de nagyon szeretett volna magyar lenni. Kérem szépen, sajnos olyan károkat csinált a magyar nemzet megítélésében, és olyan károkat csinált bizonyos fejlődési vonatkozásban is, jó szándékkal, mert nem tudta értelmezni, mert a felismerés nem jött meg neki. Nem tudta, hogy mit lát. Csak így hallottam. Most az a tudás, amikor valaki ezt a választ adja, az nem tud semmit. Aki nem tudja megmondani, hogy miért akkor rakod bele a paprikát, amikor a halászlevet főzöd, vagy bármi. Hát akkor szokták. Nem ez a lényeg. Aki csak ennyit tud, hogy akkor szokták, azt jobb elkerülni. Tehát, hogy visszatérek Hermann Ottóra, Hermann Otto, mikor gyűjtött, lement a hordobágyra, és látta, hogy a pásztorok ott eppen főznek, este felé volt. És azt mondja, megcsapta az orromat valami furcsa szag. Mondták a pásztorok, üljek le, vacsorázzak velük. Hát, de én úgy gondoltam, inkább a szalonnámat megeszem magamba. És elmesélte ezt a történetet, hogy kérem szépen, mert mondták a pásztorok, hogy jófajta friss dög. Kérem, szárított tehérszaron főzték a gulyást, jófajta friss dögöt főztek, és mondja, hogy és a magyar ember ezt egy lókoponyán költve, vagy ülve költi el. És nagyon bánja, hogy a világkiállításon nem ezt a példát mutatta meg Európának, hogy ez az igazi magyarság. Kérem szépen, én amikor halászok, és a varsa szárnyába beleakad egy jobbfajta hal, de beleszorul és megfullad. És amikor varsát emelek, megnézem, piros a szélványa. 10 percet dögölhetett meg. Képzeljék el, én dögöt eszek. Mert én aztán ezt nem hagyom veszni. Ennek a halnak semmi baja. Na de maguk is dögöt esznek, mert amíg a nyakelvágástól bekerül a földolgozóig, addig az egy dög. Jófajta friss dög. Hát most képzeljék el, ő ezt nem értette. Merte volna levágni a pásztor a vezérjuhot, hát a számadó juhász elvágta volna a nyakát. Hát ő csak olyat tehetett meg, ami lábtörésbe megdöglött, de még aztán, amikor megtalálta, még langyos volt, meleg volt. Annak semmi baja, nem fertőzésben döglött meg. Vagy amikor azt mondta, hogy a sár közben az ártérem, miért kell ide 3500 halastó, amikor amúgy is annyi hal van a Dunába. Na most ő nem tudta, hogy ezek a halastavak, amiket itt halastavaknak hívnak, ezek régi Dunamedrek, amelyek holtágakká fűződtek, és
A fok, amit hozzáásott az ember, emiatt volt halastó. De csak a fokot ásta. Nos, ő azt hitte, nem ismerte a fokgazdálkodást. Ezért azt hitte, hogy hát ez a magyarok olyan rendes emberek, adunk nekik sok, mondta a Jóisten, adunk sok halat a folyóikba. Hát ez nem így működött. A fokgazdálkodásnak köszönhető, hogy ki tudott menni, és a terített asztalon fölzabálták a károsítókat, és több százezer hektárnyi ivadéknevelő tóként funkcionált a Duna völgye. Hát hemzsegett a hal. Amikor apadáskor a fokokat lezárták vesszősövényekkel, gondosan vigyáztak a nagy halak lehalászására. Csak ilyen 30-40 dekásig tudtak átjönni ezeken a vesszősövényeken. És a kintreket halakat még őszi lehalászásig még növekedtek is. Képzeljék el, a mai horgászok megfogják a nagy halakat és visszaengedik. Ezt a nyugatiaktól tanulták. Én is láttam a Sacramento folyó partján 10 kilós pontyokat, az amerikai horgászok megfogták és bekaparták a homokba. Mikor megtaláltam őket, még mozogtak. Nem értettem, hogy mi ez. És megtudtam. Kérem szépen, amikor a nyugati ember visszaengedi a nagy halat, meg úgy általában a halak többségét, csak a lazatot tartja meg a pisztrángot, tudják, miért engedi vissza a halat a vízbe? Mert olyan sötét az agya, hogy gőze sincs, hogy mire jó. Gőze sincs hozzá. És nem bántólag mondom, de én sem merek a hegyvidékben gombát szedni, mert nem tudom, melyik a jó. Ezért a legfinomabb gombákat ott hagyom. Tehát ez butaságból fakad az ő kultúrája. Nos, Magyarországon persze utánozzák nagyon. Sőt, Gödöllőn tanítják, kérem szépen, nagy halakat miért kell visszaengedni. Képzeljék el, hogy egy nagy hal, egy 20 kilós ponty, 500 és 1000 darab közötti tenyérnyi kis pontyot halat éhen akkor, vagy halaszt éhen, amikor a kisvíznél beszorul minden hal a kicsi kis anyamederbe, és nincs táplálék. És a táplálék konkurencia miatt éhen hal 500 és 1000 közötti egyedszám. Hát nem nagyobb a diverzitás, nem lenne nagyobb abból az 500 vagy 1000 darabból, mint azt az egyet őrizgetni. Nos, tehát úgy csináljuk ma ezt a gazdálkodásunkat, hogy hát a Jóistennek nagyon nem tetszik. Ezért aztán ugye meg is mutatja az árvizeknél, hogy elvettük a folyó terét, és bizony visszaköveteli. De térjünk vissza még ugye arra, hogy aki, és itt ez nagyon érdekes, ugye nemzetiségek sokasága van országunkban. Ugye nem értik, mondtam, hogy nem értjük egymást se. Ide, amikor a németek bejöttek, betelepültek tehát az ártérbe, ők is ástak fokokat. De képzeljék el, hogy ők már nem alulról vezették be, hordaléktól kiüllepítve a tiszta vizet az úgynevezett halastóba, vagy belső vízállásokba. Ő már nem. Ők, amikor idejöttek, és azért mondom, mert ha megnézzük egy francia vagy egy német szántóföldnek a szélét, szegét, akkor ott látunk a műút mellett és a szántóföld között 5 centis csíkot, ami le van gyomírtózva, vagy le van nyírva. Magyarországon a gazda 3-4 méteres parlagot hagy el, és embermagasságú parlagfű, vadkender, meg csalán, meg minden van. Na most erre mondhatnák, hogy micsoda trehány, bunkó, paraszt ez a magyar. Kérem szépen, amikor levágnak egy 50-100 hektáros kukoricást egy nap alatt, learatnak, abba 4-5 hónap alatt minden beköltözött, a szarvastól, a vaddisznótól, a borztól, a nyestől, minden élővilág. És egy nap alatt leszedik a tetőt a fejük fölül. Hát ez hova fog menekülni? Abba az 5 centis gyomírtózott szegélybe? De ebbe a 3-4 méteres parlagba, mikor be tud húzódni, és amikor ott megyünk mellette, nem is tudjuk, hogy 3 méterre vaddisznókonda fekszik, mert úgy fél ilyenkor, hogy szinte meg sem mozdul, tele van szarvassal, mindennel az a keskeny sáv, még éjszaka aztán szét nem húzódnak.
Nos, ezért például nincs körülöttük semmi. Hát a légterük is, óriási pénzeket kéne, hogy fizessenek adót nekünk nyugaton, hogy madarakkal benépesítjük a légterüket. Náluk, amikor a májusi hideg napok bejönnek és eldöglenek a fecskefiókák, biztosan látták. Tudják, hogy miért van még fecske egyáltalán? Mert van még egy buta paraszt, aki hodályba tartja az állatait, és be tud menni, fészkelni, táplálkozni, amikor ezek a csúnya idők vannak. És nem számítógép vezérli az étkeztetést az állatoknál, és a hangya nem fér be, mert minden le van szigetelve. Tehát az a magyar parasztnál nem folyna a teherautóból a búza, amit éppen arattak. Hát ez mérhetetlen mennyiségű vadgerlét, balgán, meg állatot tart fönt. Ez a buta parasztnak a trehány, ugye rozsdás a kardja, felveri a földjét a gaz. Igen, a magyar olyan ember, hogy nem gyűjt vasútállomásra. Ha van elég termet, akkor pihenteti a földjét, és gazos. És a kardja meg berozsdásodik, mert nem harcol, ha nincs értelme. Hát persze, hogy berozsdásodik. Hát csak annak fényes mindig, aki az élete a harc és a küzdelem és a háború. Kérem szépen. Ebből fakadóan, ugye a gazdálkodást mondtam, és a németség ezt hozta például magával, ezt a filozófiát. Ugyanezt csinálja ma is. És bekerült egy igen gazdag környezetbe, mert az őseink, főleg az ártérben, azt mondták, gazdagítsd először a környezetedet, majd gazdagodj először belőle, utána te is. Na most én szoktam tanácsolni vállalkozóknak, hogy figyelj rám, van pénzed, gazdagítsd meg azt a falut, ahol vagy, és eltartanak utána. Kérem szépen, ha nem először a környezetünket gazdagítjuk, hanem először magunk, a környezetre már nem jut semmi. Na most, amikor bejöttek a nemzetiségek, és találtak egy gazdag környezetet, azt mondták, hát ez a hülye magyar, ezt se szedi le, meg ezt se szedi le. Hát persze, hogy nem szedte le, mert neki nem kellett már több. Miért szedje le? Tudta azt, hogy ez kell a megújuláshoz. A magot, a mindenkori vetőmagot, ami majd jövőre kell, azt nem esszük meg. Szóval ez nem, és a mai napig, tehát ástak a németek is fokokat, de ők már fölülről vezették be a vizet. Igaz, hogy az a vízállás, vagy tó, vagy halastó, ami a magyar módszerrel nem iszapolódott föl 300 évig, az a fölülről bevezetett svábfokon 80 év alatt tönkrement, és rét lett belőle. Mert ő csak az érdekelte, hogy az ő életében a hasznot leszedje. A trehány magyar, az pedig, hogy is mondjam, teljesen másképpen jár. Van egy természetes fék benne. Ha nem kell több, akkor azt nem szedjük le. Ezért mondta, a cseresznyefán nagyon kint volt, ez legyen a rigóké. Tehát meg tudott egyezni a körülötte lévő élővilággal. Nos, amikor bejöttek ugye a nyugatmajmolás ugyanúgy bejött a 800-as években, amikor a folyószabályozás megtörtént, hát mi nem így szabályoztuk volna a folyóinkat, ahogy ránk erőszakolta az osztrák. Hát ez annyira idegen volt tőlünk, hát tiltakozott mindenki. Csak hogy amíg ott egy falut eltartott egy nagy ártéri terület, mondjuk 100-150 fős falvak voltak, utána az eltartott 5 zsíros nyakú parasztot. A többi meg cseléd lett. Hát ez ám a megoldás. Mindeniket megtermelték, a cipőtől, a kalaptól, a ruhától, a szerszámokig, mindent előállítottak. Még az osztrák be nem hozta az árutermelés fogalmát. Hogy én termelek ezt, te azt, és fölborított mindent, olyan mértékig gyakorlatilag fejre állította az életmódunkat. Csak ma, amikor nem jövünk rá, és a fölismerés nem jön meg, nem tudjuk azt, hogy miért vagyunk, még mondom, egy faluban is ellenséges viszonyban egyesekkel. Hát persze, mert teljesen másképp. Egyik mindent le akar szedni, a másik meg akar hagyni. A régiek
Szenvedélyes fahojtogatók voltak, mentek, ütették, vagy oltották a fákat, amerre jártak. Mindig volt oltóveszély a tarisznyába. Oltották. És nem mindig foglalták le maguknak annak a hasznát. A mai szárazodó időszakunkra hadd mondjak egy segítséget. Például, aki gyümölcsöst akar csinálni, mivel kezdje? Nos, egyrészt azzal, hogy nem faiskolában vesz gyümölcsfát. Mert az a faiskolai gyümölcsfának a gyökere, ami 50 centi, tudják mekkora lenne az, ha nincs elvágva? 5-6 méteres. Én kiástam egy 8 centiméteres, 1 hónapos barackcsemetét. Kíváncsi voltam, nem elégettem meg azzal, hogy mi van leírva a szakirodalomban. Addig ástam, még gyökér volt. Kérem, 50 centis gyökér volt az 1 hónapos csemetének. Na most ez a csemete, ami miért volt rezisztens, miért voltak rezisztensek ezek a fajták? Előtte ezt még elmondom. Agócs tanár úr Sopronba, nagyon nagy felismerő. Kérem szépen, egy erdő ember nélkül is működik. Tökéletesen virul, él, újul és pusztul. És ember nélkül köszöni szépen megvan. Nos, ebbe az erdőbe egy egészséges ökoszisztéma működik, a gombától az emlősig. Ebben az egészséges ökoszisztémának az ernyőjébe ültette be a gyümölcsfáit. De ezek nem ilyen bonszájfák voltak, mint a maiak, hogy a szőlőlugas magasabb, mint az almafasor. Kérem szépen, 30-40 méter magas gyümölcsfák, 2-3 méter átmérésű gyümölcsfák voltak. Csak így eszembe jutott, képzeljék azt el, hogy egy öreg erdészbarátom mesélte, Decs község határába, ez egy nem túl nagy falu, hogy a TSZ-kor elszakítsák az ártéri embereket ettől a gondolkodástól 30 000 2,5 méter vastag törzsű gyümölcsfát vágtak ki csak úgy, hogy elszakítsák őket, és 976 szállást, illetve tanyát romboltak le, hogy ne kötődjenek. Állítólag sírtak, amikor a fákat vágtak, sírtak az asszonyok, mint a halottaikat síratták volna. Nos, ugye a gyümölcskertészetnél tartottam. A rezisztencia, ugye, az erdők szegélyébe ültetett gyümölcserdőket ugyanúgy kezelte a harkája, csuszka, a cinke, a minden élő világ, de a bogaraktól kezdve, és ugyanúgy fészkeltek is ezeken a fákon. Ez volt az egyik, a rezisztenciának az egyik nagyon fontos. Ezt a csodafajtát egy szántóföld közepére beültetik, akkor ugyanolyan semmit érő fajta lesz, mint a faiskolai. Tehát a másik pedig a helybe szemzés, oltás. Ma, amikor szárazodik minden, és egyértelmű a változás. Kérem szépen, ha jót akarnak, akkor helybe ültetnek vad gyümölcs magok. És arra oltanak rá, mert az lemegy a talajvízig 10-15 méter mélyre is. Ugyanis a nyáron, amikor legyengül a víz miatt a fa, mert a gazda nem győzi öntözni, a károsító úgy kiszúrja a beteg fát, mint a farkas a sánta-szarvast. És azonnal rámegy. És ekkor már csak a permet van, és hadd mondjam el, Bálint gazda óriási károkat okozott az biogazdálkodás fogalmában, amikor ezt nem mondta, hogy ezt nem lehet egyik pillanatról a másikra megcsinálni. Évek kellenek, mire átneveljük a növényeinket, áthangoljuk. Persze csődbe ment egy csomó gazda, ezek lettek a legjobb szószólói annak, hogy nem szabad biogazdálkodni. Ugye visszatérve a rezisztencia, tehát ha ültetünk gyümölcsöst, és egy ismeretlen helyre megyünk, ahol nem mondta el a nagyapánk, hogy melyik szegletében mit vessünk, mit ültessünk. Tudják, mit kell csinálni? 20 év kellett, mire kínok kínján erre rájöttem. Én homokon csinálom ezt. És oda mentem az ősi fajtákat. Csinálják azt, hogy egy fészekbe a föllelhető összes vadgyümölcs magot elvetik egy tőbe, de mindenből legalább 4-5. És fajonként abból az 5-ből mindig a legerősebbet meghagyni.
De itt ebből, ha mondjuk 6 féle magot elvetünk, ott megmutatja magát, hogy mi akar lenni. Még az sem mindegy, hogy 10 méterre idább vagy odább. Ezért a mag fogja megmondani, hogy ott mi akar lenni úgy, hogy a Jóisten segítségével. Mert ne a fenntartható fejlődés segítsége oldja meg a problémámat. A Jóisten, hogy ott az nagyon jól érzi magát, pusztán úgy, hogy szinte alig nyúlok hozzá, csak betakarítok. És megszűnnek a járulékos problémáim. Hát cseresznyije biztos sokaknak van. Hát reggel ilyen gazda műsorokban hallgatom, a fejemet fogom, ahogy az egyetemi tanár elmagyarázza, hogy le kell nejlonnal fóliázni a cseresznyefa alját, hogy ne másszon fel a cseresznye légynek a lárvája. Hát én a fejemet fogtam. Hát ezt csinálom már évek óta. Nem én találtam ki. És itt jön az öregek tudása. Azt mondta nekem a Pista bácsi, a Hódi Pista bácsi. Hajtsd rá a csirkéket, kacsákat. Hát én nem permetezek semmivel. Még lemosóval se általában. Egy szem kukac nincs a cseresznyébe. Tehát ezt azért mondom, a Jóisten segítségét miért nem használjuk? Ma egy gyümölcskertészetbe, egy hektárosba 150-200 tyúkot, meg egyéb jószágot kéne csirke pásztort fogadni, aki tavasszal, tél végén végighajtja, és töredéke permetszert kéne használnia. Szóval, hogy a Jóisten akar nekünk segíteni? De úgy a nyugati ember ezt nem hallja. De mi magyarok még azért annyira nem vagyunk elhülyítve, hogy ezt ne fogjuk, ezt a rezgést ne fogjuk fel. Tehát őseink mindenből hasznot húztak. És arra törekedjünk, ha már egyszer bármihez nyúlunk, mert annak nem hoz áldást a magyar föld, aki nem ismeri ennek a tudását, a gazdálkodási szellemiségét, és ezt valahol nem szívta magába. Végezetül egy gondolat, ugye sokak tapasztalták már, hogy vannak, akik szeretik mondani, hogy mert ez a magyar, ez egy összevérhetetlen csirkefogó, irigy, mócsok fajta. Ugye, szokták hallani. Az én válaszom erre az volt, amikor ezt mondta egy ismerősöm. Nagyon jól látod. Te egy pontosan ilyen magyar vagy, de én nem. Köszönöm a figyelmet. Hálásan köszönjük az előadást. Bízunk benne, hogy máskor is lesz részünk benne.